tárgyalást a kitűzött időben megnyitom, megállapítom, hogy az idézettek megjelentek. Nagyapám második felesége, bejelentem, hogy férjem mellett felperesként kívánok fellépni a perben. Az eddig előterjesztett kérelmet magamévá teszem. Van valami személyes sérelme? Kérem, engemet kurvának nevez a könyvben. Név szerint említi magát az alperes? Nem kérem, de én hozzám szokott mászkálgatni a nagyapa. A könyvben lévő szereplők azonosíthatók családom tagjaival. Ha nem Imre Utó nevű szereplő volna a könyvben, akkor is magára ismerne. A szereplő nem Imre Utó névvel szerepelne, én akkor is magamra ismertem volna. Tisztelt járásbíróság, nagyapa vágyait visszautasítom, mert azokat megalapozatlannak tartom. Szerintem Tündérvölgy azonos Szerpentin községgel. Nincs a könyvben helyszín megjelölve, a regény szép irodalmi alkotás, s mint ilyen a képzeletem szülötte. Nem igaz, hogy én voltam az, aki először épített téglából házat, hogy én mutattam volna példát ebben a cigányoknak. A regény egy mítoszi szárra fűződik fel, valamint gyűjtött cigánymesékre, amiket nagyapa is gyermekkoromtól fogva sokat mesélt, valamint legendákra, énekekre. Nem igaz az, hogy én hozzám kincses láda került. Nem kellett engem a munkára tanítani, mert már 12 éves koromban gazdaságot vezettem. A könyvben szereplő család története akárhol játszódhat, tér nélküli koordináták között, miként a mesék és mítoszok. Ezért nem igaz az se, hogy én szekérért kártyáztam. 45 előtt nekem lovam se volt. Csak 45 után. Ezért jelennek meg koronás kígyók a családi ász küszöbénél. Minden madár halálakor. A könyv kapcsolatba hoz Malinával, aki volt feleségem, Ernő öcsémmel, aki 67-ben halt meg, aki valóban meghibbant a tanulásba. De mi sose jártunk ősi zenét keresgélni. Ezen kívül még nagyon sok azonosság van. Ezek a valóságban nem létező mesei szimbólumok. Az ördög, a halál, a repülő macskák, a 6 mázsás bicikliző disznó, a világ összes bogara, gyémántkés, a sorsot mutató folyó, szörnyek, látomások és víziók. Felpereseknek egyéb előadása van-e még? Nincs. Nincs. Alperesnek van még valami? Flaubert egy mondását hadd idézzem. Bovary én vagyok, a regényben szereplő képzeletem teremtette figurák. Azért indítottam regényem színterének vándorútjára, hogy kipróbáljam világom elkötelezettségem. A tárgyalást belekezdtem.